Sziasztok! Szekere fogom alja. Készülődjetek velem! Nem lesz szél sem már nyugi. Igen, kicsit régen találkoztunk. De jó, így élőben, konkrétan kivettem egy hónapos szabadságomat 2025-be, szóval többet nem lesz ilyen egy hónapos szünet. Reméljük, mégiscsak ebből nem voltam beteg, meg semmi, csak hát jött az élet, meg ugye most rohadt sok volt a tanulnivaló, és egyszerűen nem volt időm az egész iskola mellett erre a kis idézőjeles hobbiba mutatnék én idézőjelet, csak hát ahogy látjátok, ebben nem tudok. És nem slickback fejet csinálok, jó? Szóval ez nem slickback. Szóval, hogy úgy ez nem slickback. Szóval jó. Mindenkinek vannak bad hair day napjai. És ja. Igazából úristen, úgy nézek ki, mint egy mókus. Majd edzésen az öltözőbe összefogom a hajamat, addig elrakjuk a puttonyba, és rózsaszín lesz ma az outfit-e, vagyis hogy szeretném, hogy a rózsaszín legyen az outfit-e, és össze fogom fogni egy konyba a hajam. Szóval ezt most így nem fogom megmutatni, hogy szenvedek. Nem konyba, csak tudjátok, elszoktam. És nem tudom, hogy ezzel a kettővel itt mi van. Nem tudom. Hogy ennek is van ilyen kis izéje itt, hogy lelógjon így hosszabban. Hát így egy fokkal jobban néz ki, de nem. De nem baj, majd edzésen úgyis így lesz a fejem. Addig így marad. Mindegy. Appa cukka funda luka, funda kavika manduka, apcuk funda luk, funda kavika manduka. Oké. Ehhez most nincs kedvem. Ehhez viszont annál inkább part 2 következik.